Jó estét kívánok! Isten hozott mindenkit! Most egy kis színdarabbal kezdenénk az India rejtett kincsei előadást. Képzeljük el, hogy a Föld bolygón járunk, és Indiában vagyunk, a Ganges partján. Itt folyik valahol a Ganges, és ez a két szék, ez itt egy csónak. Én egy csónakos vagyok, ahogy itt békésen olvasgatom a Szentírásunkat, a Bhagavad Gitát, és szerintem hamarosan erre fog jönni egy tudós, valószínűleg Magyarországról, és nem lesz más lehetősége, hogy át akar kelni a Gangesen, mint az, hogy szóba álljon vele. Micsoda infrastruktúrálatlanság ez. Itt van 1 milliárd ember ebben a javajás országban, és egy hidat nem képesek fölépíteni erre a folyóra. Most át kell jutnom. Itt egy helybéli, majd előre borsózik a hátam az angol akcentusától. Héter, hogy lehet itt átkelni a folyón, azt mondom. Én vagyok a csónakos, én szoktam itt átvinni az embereket. És mennyit kérsz érte? Rúpiát szoktam kérni mindenkitől. Ezek a benszülöttek képesek férjérekért dolgozni. Jó, hát és hol van a csónakod? Hát, ez a csónakom. Ezt nevezette csónaknak, ezt a korhat, mohos kis kormányt. Na jó, figyelj, most tényleg nagyon mennem kell, úgyhogy kivételesen, de takard le valamivel, mert nagyon finom anyagból készült a... Na, siess, mondtam, hogy sietnem kell. És hová siet? Hát, tudod, én egy tudós vagyok, és egy fontos kutatásban veszek részt a folyó túloldalán. Hát körülbelül ennyit tudnál szerintem megérteni belőle. És te, itt laksz a környéken? Én itt lakok ebben a faluban, ott, ahol azok a pálmafák vannak. Ott van egy kis falu, gyönyörű kis kunyhókkal, nagyon békés hely. Itt laktak a nagyszüleim is, a szüleim is. Én is itt nőttem fel, itt lakok a feleségemmel, 7 gyerekünk van. 7 gyereked van? Hát figyelj, te 5 rupiát kértél tőlem ezért az útért, hát akkor nagyon sokat kell dolgoznod, hogy 7 gyereket eltartsasz. Á, nehogy azt gondoljám, mondtam, ott vannak azok a banánfák, nő a gyümölcs, van egy rizsföldünk, megtermeljük a rizst, van egy kis vetemények, zöldség, gyümölcs, nem járunk el a Tesco-ba konzervet enni. Délutánonként még kijárok ide, megkeresek 20 rupiát, így aztán van időm a családommal lenni, templomba járni, olvasgatni. 20 rupiát? Hát az semmi. Figyelj, többet is tudnánk keresni ennél, de ennél a munkánál többet érsz, érted? Többre vagy hivatott. És a családod se erre a nyomorúságos életre predesztinálódott, érted? És én, mivel jót akarok neked, most elmagyarázom, hogy hogyan tudnál kikerülni ebből a primitív életből. Na csak ide figyelj. Először is alapítanod kellene egy céget, valamelyik adóparadicsomban. Hát dönthetsz, hogy melyikben. Én Kajmánt javasolnám, ott nagyon jók az adóviszonyok. Hát a céged neve legyen elég hangzatos, ez már magában is reklám, és arra még szükséged lesz a későbbiekben, legyen mondjuk Membership of Universal Shipping Technology.com. Ez. Na most mivel a cégednek jelenleg nincsen tőkéje, ami a beruházáshoz kell, először is gründungolnod kell egy hitelkonzorciumot. Ez nagyon fontos. A hitelből aztán diversifikálhatod, fejlesztheted az eszközállomány portfóliót, csónakok, hajók, tankhajók, léghajók, űrhajók, alkalmazottakat vehetsz fel, munkahelyeket teremtesz, ebből pedig felveheted az állami dotációt. És akkor felkészülhetsz az első IPO-ra. A szavazati és az osztalék elsőbségi részvények maradnak nálad, csak a törzsrészvények egy része kerül átadásra. A kockázati tőketársai persze mindent megtesznek majd, hogy a céged értéke növekedjen. Hitelkonzorciumok, brókerek, reklám, média, egy szóval lobby, érted? Lobby. Előkészítik a terepet az IPO-ra. Már éhesen fogják várni a részvényeidet a befektetőt, biztos lesz a siker, érted? Most egy fontos, meg kell csinálni az allokációt úgy, hogy maradjon elég bidállomány a részletekre, ugyebár továbbra is a brokereknél. Ez nagyon-nagyon fontos, maradjanak csak éhesek azok az investorok, hát érted, maradjanak éhesek. Biztos lesz a siker, biztos lesz a siker. Egy nagyon fontos, hogy a befolyó, részvénykibocsátásból befolyó összeget, az további innovációra kell fordítanod. Földközi és csillagközi hajóutak. Fejlődni, fejleszteni. A fejlődési vízióidat folyamatosan fejlesztened kell, így leszel gazdag, érted? És így leszel boldog. Hát nézd, az első 25 évben egy picit elfoglalt is leszel, olyan 20-25 órányi munkanaponta, de
Utána visszavonulhatsz kényelmesen ide a kis faludba, a pálmafák alá. És akkor lesz idő a családodra. Lesz idő olvasgatni, templomba járni, vagy amit csak akarsz, érted? Így kell csinálni, ilyen egyszerű. Hát a Szentírásban én azt olvastam, hogy nem attól leszünk boldogok, hogyha felvett bennünket a pénz, hanem hogyha megértjük, hogy kik vagyunk, és mi az emberi élet célja. Ó, te benszülött. Én itt próbálom neked elmagyarázni, hogy hogyan tudnál kikerülni ebből a nyomortanyából, ahol élsz, de te csak rá se hedegítesz. Fogadjuk, egy árva szót se értettél abban, amit magyaráztam neked. Egy árva szót sem. Hát tudod, te megöregedhetsz itt ebben a putriban, ha akarsz, de tudnod kell, hogy elvesztegeted az életed 25%-át. Elvesztegeted? Igen, elvesztegeted, képzeld. De hát az emberi élet az arra van, hogy megértsük, hogy ki Isten, hiszen ő forrása mindennek. Nem mondod komolyan, te még mindig ebben a nyavajás Isten mítoszban hiszel, nem is értem, hogy miért foglalkozok veled egyáltalán. Nem, de hát a tudomány kötelezhet. Na jó, most az egyszer elmagyarázom neked a világ keletkezését úgy, hogy te is megértsd, érted? Nem muszáj. Hallgass! Kezded! Az idő, a tér és az anyag arányi pici pontban volt összesűrűsödve. Az idő hatására ez a pont felrobbant, és ebből jöttek létre a végtelen univerzumok, a bolygórendszerek és a bolygók. Évmilliárdok elteltével úgy kezdtek alakulni a körülmények, hogy minden kedvező legyen az élet véletlenszerű kialakulására. Először a bonyolult fehérje részecskék jöttek létre véletlenül, ebből pedig az első élősejt. Ez is véletlen. Hát ugye az egysejtőekből kialakultak a növényekből a halakból az emlősökből a majmok, és a majmokból pedig az ember. Hát tudod, a kevesebb intelligenciájú emberek, ők olyan életkörülmények között nőttek fel, vagy pedig ott telepedtek le, mint Afrika és India, de az intelligensebbek, tudod, ők nyugatra vándoroltak. Na és mit gondolsz, a legintelligensebbek szerinted hol telepedtek? Hát természetesen Magyarországon. Na most, kezdetben, amikor az ember még nem ismerte a tudományt, tudod, akkor olyan mítoszokat talált ki magának, mint ez az Isten mítosz, amit te is mondasz, hogy ne félj az mennydörgéstől, meg a villámlástól, meg nem értette a világ dolgait, de hát ez csak egy hit, de amit én magyarázok neked, az a tudomány. Érted? Hát, hogyha ön ebben akar hinni, én tiszteletben tartom. De egy robbanásból még sohasem jött létre semmi, még egy virág sem, nem hogy ez a világ. Mint például itt van ez a csónak. Az, hogy itt van ez a csónak, ez azt jelenti, ez azt bizonyítja, hogy valamikor valaki megtervezte és megalkotta. Gondoljunk csak bele, hogyan jöhetett létre ez a világ meg annyi csodájával, ha nincs egy csodálatos személy, aki megtervezte és megalkotta. Te semmit nem értesz az antropozófiához és az evolúció elmélethez sem. Valójában te csak ezekben a vacak mítoszokban hiszel, elveszegette az életed 50%-át. Nem is beszélek. Hó, de nézd csak. Micsoda gyönyörű lektoráliszok repülnek ott, látod? Milyen szépen mutatnának a Természettudományi Múzeumban kitömbe. Mészáros tanár úr nagyon értékelni őket szavamnak. Megölni ezeket a gyönyörű kacsákat. Hát ezeket is Isten teremtette, ezek is érző lények, mint mi. Te milyen szentimentális tudsz lenni? Nem tudtad, hogy az élővilág az úgy működik, hogy a fejlettebb élőlények a fejletlenebbekkel táplálkoznak. Minél magasabban van egy élőlény, a táplálékláncban, annál fejlettebb, és természetesen az ember áll a tápláléklánc csúcsán. Tehát nekünk jogunk van ölni. Mert nem attól lesz fejlett valaki, hogy másokat megöl, hanem hogyha a természettel harmóniában, erőszakmentesen él. Ezért vagyunk mi vegetáriánusok. Egészségesen élünk, és jöjjön csak el hozzánk egyszer, hogy milyen finomakat eszünk. Hát nézd, hogyha te nem tudod, hogy az ember az egy csúcsragadozó, és még mindig ilyen gezemicéket akarsz lenni, akkor te elvesztegetted az életed 75%. Na, hát ez meg... Mi? Mi csinál? Nagy elszakadott, de ne, evezd gyorsabban, megduplázom a béredet, evezd gyorsabban. Nem tudok vele mit csinálni, most már vihar lesz. Hát igen, itt van azért. Most már úszni kell. Úszni, de hát én nem tudom úszni, nem tudom. Nem tud úszni? Nem tudom. Akkor sajnos elvesztegette az életének a 100%-át.